Na, sziasztok srácok, itt vagyunk a mai videóban, és... De, most maradj csöndben. A mai videóban Rolika a Fortnite-ozik, Battle Royale-ozik, és azt mondja, hogy meg fogja nyerni. Na, menjünk. Na, szóval megölnek, szóval akkor meg, ha 90... már ott nézzét. Szóval így szoktam építeni. Aha. Öld meg. Így szoktam ölni. Szóval, ha ide mész, akkor meg izér. Igen. Majd én is csinálok egy videót. A anyukám telefonján már van egy videóm. Egy videó, december 9-én. Aha. Na, Battle Royale, És egyelőre 96-an vagytok. Mi az a Deadpool ember? Mi az, hogy 97-en vagyok? Na. Én megyek ide. Jó. Roli most megmutatom, hová megy. Oda. Oda ki van jelölve. Na, várjál, még várok egy kicsit, most már mehetünk. Kiugrott. 98-an vagyok most már. 98-an vannak. Mondjad, hogy tutorial. Nézd már meg Lakit. Nem engedem be. Hagyd legyen ott. Lehet, hogy a kutya meg oda mászik, ahova. Szóval. A Lucky ablakon mászott fel. Szóval. Te úgy videózd, a játékot videózd. Azt videózom. Na várjál. Hol vannak az emberek? Már 10 éve várok rá. Mi az, hogy már csak pár másodperc vársz? Vagyis egy órája. Hát srácok, ez van. Srácok, hol vannak azok az emberek? Öld meg. Várjál. Már 93-an vannak. Jó, de ez az csak a figura játék. Te 16-nál haltál meg. Igen, profi voltam. Hát akkor hogy. Nagyon. Van még egy fegyverem. 3 fegyverem. Ma december 21 van. Mondjad a dátumát. És mondjad az új Nem. évet. Na most itt maradok. Már körbe vagyok. Igen, Roli a körbe van. Na már hol vannak? Hát ez honnan tudja. Megmutatom, srácok, mennyien vannak. És Látjátok? nézd magam, hány pinge van. Hol látni? Hát ahonnan tudjam. Hát. És srácok, most éppen 17 pingje van. 19, 18, 20. Ennyi pingem van most. Kevés ping. Hát olyan kevés ping. 84-en vagyunk. Ja. Amúgy új lett ez a szoba? Igen. Ó, nem haltam meg. 84-en vannak, srácok. Srácok, ha lőnek egyet, akkor már 83-an vagyunk. 83 előtt egy 20 leveles srác. Te hány leveles vagy? 60. Valaki 150. Lehet, hogy most 200. Lehet valaki, hallod, láttam, hogy egy barátom a Armando Fortnite-ba, ő tudod hány leveles? 1500. 1500 vagy mi a fasz? Ő olyan jó játékos. És egy nap alatt 4-szer megnyerte a Battle Royale-t. 4-szer egymás után. Ott egy valaki. Jó, Roli, öld meg! Nem már, bazd meg. Ez másik fegyverre is tudok lenni. Ezt 77. éppen... Jó, megölted. Ezt fogom megpihenteni magam. Minden felszegyek, és már tudok építeni. Már 4 perce megy a videó. Vagyis 5 perce. De jól játszik a Roli. Na, már jól játszok. Hát. Az úgy Fortnite.
Gyakorolj Fortnite-ozni. Én jó vagyok. Meghaltam 16-nak. De nem tudok építeni, mert óta 9 is már lehet építeni, de már 10-nél lehet csak. 70 vagyunk. 7-en? 69-en vagyunk. Igen. És egy killed van. Egy külön van. Ott van egy kocsi. Tudom, már csak összes fegyvert felszedem. Nézzétek, milyen fegyvere Nézd van. már, ott egy ajándékban. Nem tudod kinyitni. Nem tudom. Az csak dísz. Srácok, Már olyan jött jól egy játszik. Menj fel rá. Hol van? Ott van. Csak nem láttam, én nem szállok fel. Ott egy vonat, menjünk már oda. Ott van. Én biztos, hogy nem tudok rámenni. Na, én nem megyek vonatra. Jó. Most 65-en vagyunk. Az jó. Figyeld! Figyeld! Láttad? 65-en vagyunk. Olyan jól játszik a Rodi. 63 és egy külön van. Arra van egy kocsi. Bazd meg. Öld meg. De hol van, mert ez csak messziről van. Nem közel. Arra. De oda. Merre? Balra. Arra. Arra. Mi? Arra valakit látok építeni. És már csak 62-en vagytok. Vágom azt a építést. Na, senki nem. 62-en vagytok. Ó, nézd már. Valaki van. Na, most már 60. Mögötted. Ki? Valami jelzi. Arra, aha. Persze. 61. Hány perces a... 60. Hány perc? Ott vannak! Tudom, már csak ezt építeni kell. Egy oldalban ott van. Ott vannak, tesó. Ott van tesóban. Van csomó fegyverem. Tűnjön már innen ez a tiszkó. Meg Kettő külön van. 2 külön. 2 külön van. Itt volt még valaki. Na, építek most már, mert izéről el fog bújni valahova. Helyek, most. Ezt meg kell nyerjem. Na. Valaki. Aha, ez közel van. Persze, vagy ott van valaki. Ott valaki, lőjük már azt a kis gyereket. Ott Fortnite-ozik a Ott van még egy. De átugor hozzám is. Lőttem egyet. Ezt is. Hallod, Roli, már 40 és hány killed van? 4. 4 kille van, ember. Ha 10 perc lesz, akkor leteszem a videót, már 8 perce megy. De akkor tedd le, amikor amikor halok meg. És nem. Én profil játszok. Lényeg, hogy profil játszok. Igen, profi játszol. Már 46-an vagyunk. Így szoktam építeni. 44-en, 43-an, 42-en. Várjál. Ott egy. Kell tankolni, már 59%-os. Jó, már 10 percig mehet. Már 9 perc. Már 41-en vagyunk. Srácok, ez nagyon jó videó lesz. Ja, és kirakom a shortsba. Na várjál. Sziasztok, srácok, ennyi volt ez a videó, na császtok.